Oké, én Vax vagyok, új vagyok a Youtube-on, és szeretném mondani, hogy nem is tudom, hogy kezdjem. Itt vagyunk a Team Fortress 2-vel játszunk. Most úgy elmagyaráznám a alapokat Team Fortress 2-ben. Itt lássátok az összes statuszomat. Nem éppen valami jó. Van benne 280 órám. És várjuk meg, hogy beinduljon a játék. Addig is szeretném, hogy ha lájkolnátok a videójaimat, nekem az sokat segítene, meg hogyha feliratkoznátok. És így. Bocsánat, kicsit lassú a gépem mindig a betöltésnél. Majd a Facebookomat meg minden ilyent lerakok a leírásba. Meg a barátomnak a YouTube csatornáját is persze le fogom oda linkülni. Nagyon jó barátok vagyunk, meg minden. Domi 120 Gameplay, az a YouTube csatornája. Van 3 videója, de akkor is ő is új a Youtube-on, szóval lehet őt is nézni, nemhogy nem. De most vagyunk egy achievement szerverre, hogy kapjunk jó tárgyakat, mert ez úgy van Team Fortress 2-ben, hogy időnként, úgy 2 óra meg fél óra között kapsz új tárgyakat. Lehet az erős, gyönge, attól függ. Na de már be kellene töltsön ez a gép. Kicsit lassú. Ja. Láthatok itt a Scoutban van. Mikor nem is játszok naponta olyan sokat vele. Medikke se vagyok annyira, mert nem szeretek annyira szanitézkedni. De kémmel elég jó állok. Szóval mindjárt beindul a szerver, azt akkor elmagyarázok mindent a karakterokról. És még egy pár százalék. Na tehát, el is indult a szerver. Most bemegyünk ide a pirosakhoz. Betölt, választasz egy karaktert a 9 karakter közül. Ez itt a felderítő, tehát Scout. És így. Bocsánat a laggok miatt, a gépem nem szoktam meg, hogy fölveszem a videót játszás közben. Na. Így. Most nincsen itt a alap felszerelésem, mert mondom, sokat játszottam vele, kaptam is jó tárgyakat, de én nem vagyok az a fajta, aki úgy mindent megvásárolt TF-ben. Itt egy klasszikus taunt. Várjatok. Kiütötte. De ezt nem bírjátok mindig csinálni, és nem az sápoló. Az egyetlen egy fegyver, amivel így lehet jó tauntolni, meg van egy ilyen kis labdánk, ahol lehet látni. Jobb klik, lebénítod az ellenséget, azt lebírod szedni. És szerezünk is egy tauntot ma. Ja. Akkor itt van ez a Bonk Atomuber Punch, ezt hogyha megisztátok, pár másodpercig nem lehet titeket sebezni. Ja, és Scout-tól bírtok 2-t ugorni. Gyorsan futtok, 2-t bírtok ugorni. Megyünk át a katonára. Ő is nagyon erős fegyvere van, én nekem kiszerelve. Megvan én nekem a kalapács. Ez a kürt, meg a fekete doboz.
Fekete doboz most megpróbál megmutatni a működést, csak ahhoz kell egy kis sebzés is én nekem. Így. Nézzétek az életemet, csak újra töltök. És nézzétek most, hogyha áttalálok valakit. Kapom az életet. A kürt, azt is most bebírom mutatni, nagyon jó. Belefújsz, és akkor kapsz ilyen golyó cuccot, hogy ne nagyon működjenek rajtad a golyók. És hogy észrevettétek volna, a csapattársaim is kapják. Ez meg a kalapács, az meg ilyen ütni. Ja, igen, kritikálokat is lehet ütni persze. Most jövünk a... Na éppen kedvencem, mert nincs rajta semmi jó. Hogy hívják? A Pyro, a lángos. A shotgunjával, hogyha megnyomjátok a tauntolást, a göbetűt, nekem 2 szökő, akkor ilyen erőgolyót lül ki. A lángszórójával pedig már gondoljátok, mit lehet csinálni. Ezt meg, hogyha égnek csapattársak, nyomtok rá egy jobb klikket, azt elolcsátok őket, de amíg az ellenségekkel jobb klikket csak elfújjatok. És ez így most jó. Megnéztem, hogy kaptam-e valami jót, de még nem kaptam. Most megyünk át a Demomanhó. Az egy ilyen karddal, gránátvetős, skót ember, mint a Skótországú. A tauntja a karddal az ilyen, hogy megforgassa, és levágja a fejét az embernek. Ez nem az, amit én szeretek használni rajta, de ez egy ilyen tapadó bombaugró. Nem sebződünk használatkor, de bírunk vele repülni. És... ja, megyünk át őre. A heavy. Szóval átfordítanánk a nehéz. Én egy kicsit meg is vagyok fázva, azért is bocsánat. Na tehát, itten van a toszláv, jobb klik, beforgatás, bal klik lövés. Ez pedig itt az alap minigán, de ez így mén. Beforgatod, azt lősz. De ez nem olyan erős, mint az enyém. A szendvics, jobb klik, azt is lehet dobni, csak megnézem, kinek van kevés életem most épp. Senkinek. Jó. Jobb klik a szendvicse, kibírod tálalni, csapattársak, hogy mindenki kezdőre szedni. Bal klikkel, hogyha sebződsz, megeszed és tele lesz a életed. Itt is persze van a kalapács. Megyünk át a csapatnak nem éppen a legfontosabb dolgára, de eléggé erős, méghozzá építész. Leraktok egy ilyen turretot, vagy egy sentry, tehát azt ott felépítitek, és az elkezdi lőni az ellenséget, milyen lássa őket. De persze van valami másik fegyver, és meg is bírom mutatni itt a inventorimba. Ja nem. Jó. Azt gondoltam, hogy megvan még az. Van egy ilyen vas robotkéz. Az a bírtok ilyen mini szentriket lerakni, amik sokkal gyorsabban lőnek, meg kevesebbe kerülnek, mint az eredeti. Bocsánat a laggok, én mondom, hogy szoktam meg. Na tehát ez most 2-es szintű itten. És mindig 200 vasatok van, itt lent, ahogy lehet látni, és avakő fejleszteni, meg építeni. Meg vannak néhány fegyverek hozzá, ilyen shotgun, meg ilyenek, amik kicsit veszélyes lenni. Mert nem tudjátok soha, hogy mikor fog körülni a vas. És tehát most így fő van fejlődve.
ez úgy hívják, hogy a idomár, és bírok vele célozni, meg lőni, ahova akarok. Persze én mostant fogom így a mini cuccomat, és most nézzétek, lerakom ide a hátok mögé, és akkor meglássátok, mi fog történni. Ez csak egy ilyen gyors tutoriál lesz, már próbálok sietni. Na most, elkezdjük őket lőni, és igenis, már írja a nevemet, hogy megöltem őket. Ja persze az a neve, hogy Phantom 69. De ha most fogom a idomárt, nem kezd el lőni. Nekem kell akkor. Ja, meg persze lehet ezt is csinálni, hogy így. Beállok a lézerjébe, és akkor elkezdi magamat lőni vele. Az persze ugyan veszélyes, mert... Miért ne? De persze, szóval ez intézi a többieket, megyünk át, a karakterok közül a... Hát hogy mondjam, nem a legjobbra, mert hisz... Ja, Sanitéc. Van ez a Medic Gununk, így lehet healelni embereket, de persze ez nem az alap, csak ez ilyen tűlövő, ez egyetlen egy messzi fegyver, ami sebez. Persze messzi fegyver, ami sebez. Van egy csontfűrésze, ez nem az alap, de ebben jobb klikket nyomunk, és kinyírja az ellenséget. Kaptok egy 100%-os itten Uber Charge-ot, ezek persze itt nem bírnak mozogni, se semmi. Na, szóval tartsátok rajta a bal klikket, megnyomjátok a jobbat, és kaptok egy ilyen pirosított ekránt, persze nem ebbe. És ez ilyen valami főerősítés, buffolod a barátjaidat. Ebben a tűrlövőbe pedig így ki is nyírsz valakit. Megyünk át a sniperra. Garant, hogy sokan akarjátok kérdezni. Igen, sniper, de minek neki egy így? Mert be van én nekem szerelve. És hogy bírtok fejbelövést osztani ugyan. Van ez a kis SMG-ték. Ja, persze tauntot is meg kell mutatnom, ha már van neki. Így, ez így kinyírja őket. Ezt a kémet fejbelövöm. Itt a kalapács, kritikál. Jó, az is. Megyünk át az utolsó karakterre. A kém. Nekem megvan a Diamondback, meg a fekete rózsa. Amúgy lesz egy tutorial, hogy kapjátok meg a fekete rózsát. Van ez a építészek ellen, mert hogyha leraknak például egy szentrit, azt titeket támad, ahogy lássátok. Van ez a Spytronotok. Itt nyomtok egy akármilyen számot, csak ne az elsőt, mert az túl egyszerű. Most például megnyomom a 2-est. Álcázom magamat egyik katonára. Ha itt lenne is olyan. Na, tehát. És most inkább ők barátnak hinnének. Meg a szentrik se támadnának. Utam. 12 FPS-re megyek. Na, ez pedig... Ez még most mi volt? Mindegy. Álcázom magad. Na, később jövök el a legjobb részekről. Álcázó vagy. Nem vesz titeket észre. Nyomtok rá egy jobb klikket, vagy egy bal klikket, bocsánat. És rárakja, és akkor elkezdi szétszedni. A pisztoly lehet többfajta, de ez épp a legjobb tészt. Na most, kés. Lássátok tevét. Nézzet. Hát ha megjelentek, megfordítsa a kést. Megszúrjátok, kaptok ilyen kritikált. Az jó, mert akkor kaptok olyan kritet, amit már előző pár látok, amikor lögettem embereket. Elkezd piros lenni a kés, azt úgy kritikálosan ki is nyírom. Ezt a heavy-t általában nem lehet két lövésre kinyírni. Most próbáltam. Mindjárt. Ezt elhibáztam valami. 3 lövésből, na. Ja, persze. Ha tartsátok a kést vagy akármit, nyomtok egy jobb klikket, lesz egy karórátok. Ez most például a haláli ketyegő.
Na, és a halálketyegő azt csinálja. Nem bírtok el egyből láthatatlanok lenni, de hogyha sebződtök, szóval, hogyha sebződtök így, láthatatlanok lesznek, meg gyorsak. És ezt jó ki lehet használni arra, hogyha az ellenség meg akar lőni, gyorsan bekapcsoljátok, kinyír, K.O. és akkor azon háta mögé mentek azt. 1, 2, 3, 4, 5, és akkor 6 kritikálunk, amit meg is különöm. De nem bírom te csebrezni egyszerűen most. Ennyi lett volna az TF bemutató, remélem, hogy tetszett, iratkozzatok fel, írjatok kommenteket és dobjatok egy lájkot. Vax voltam, sziasztok! Ups.